Lesz valami, vagy nem? Mert akkor vissza-vissza nem érdekel. Csak haladjunk már. Hadd tudjak menni. Figyelj, barátom, vegyél már vissza. Nem kevés Mit vegyek pénzt hagyok vissza? itt nálatok. Érted? De itt már haladnék tovább. Jó, Én meg fizessünk, átnézném és az még árut. telefonálgatnám. Ne kiabáljál már. Itt nem szokás ezen a környéken. Hát jó, én nem is környéki vagyok. Azért kérdezem, van normális szállítótok, aki kihozza normálisan az árut? Van. Akinek nem Aki nem húzzák az bassza oda idejét. bele nekem? Nem akinek nem húzza az idejét, aki a megbeszélt időponton és nem bassza oda bele a kátsarkát, meg ide föl az ajtóba. Jó, jó. Azért kérdezem, van normális szállítótok? Hát... Akkor hívj föl, légy szíves. Az, hogy itt az aszfalton húzod a kádat, Hát mivel utána már felidegesítettél, mert telefonálgattunk. Nem, geci. ez nem így működik, ember. Stresszes vagy, váltsál munkahelyet. Nem, eddig nem volt probléma, amíg nem találkozunk ilyenekkel. Milyenekkel? Akik húzzák az idejét. Nem az idejét húzzák, Megbeszélek, ember. Jó, Neki megvárom azt a 20 percet. Igen, mondtam volna azt, hogy akkor inkább nem várom. Hát mondtad volna. Igen, hülye voltam. Fölhívod akkor? Most hívom, kinyomod. Légy szíves. Gárosi Roland. Beszélsz el előtt? Köszi, telefon. János Roland vagyok. Tiszteltem. Kedves András, abban kérem a segítséget.